Na buzi. Na? Nem sok. Azzal ezt nem hiszem el, hát. Most húznánk, akkor már rég beindult volna. Lehet. Majdnem. Na. Ma. Mások. Ez a kattergán, az mély van neki. Azért, mert meg lettek égetve az olajlehúzó gyűrűk. A tiéd is ugyanilyen lehet szerintem. Ja. Ott nyomja ki a karbinát fröcskölgő a benzin. Csávónak egyszer visszanyomta a gázlepadlózt, az ott verette a hangot, az mély van. Mert utógyújtása volt. Ja, az így verette a hangot, és jól mondom. Mi állt le? Mások benne benzin? Vagy beköphette a gyertyát? Vagy. Bekorbolt? Vagy. Nincs nálam gyártókulcs szerintem. Azt hiszem.